Március 3-án, ha jól olvastam, akkor 20 helyen terveznek tüntetést az ország területén devizahitelesek érdekében. Nem kell tüntetni a devizahitelesek érdekében. Meg kell hozni azokat a törvényeket, meg föl kell számolni azokat a szervezeteket, akik bűncselekményeket követnek a lakossággal szemben, és azt tolvonással el lehet intézni. Erre mi megmutattuk, hogy hogy kell csinálni. Tehát azt, hogy tulajdonképpen mi elkezdtük nyerni a pereket, ugye Kozma Józsival kezdtük el ezt csinálni, és indítottuk el az úton, és ma már tényleg ő nyerte az első pereket, vagy ő nyerte a legtöbbet, és már kilóg a lólába, hogy csak a Kozma nyert pereket, azt utána Léman is elkezdett már pert nyerni, mert ugye muszáj. Aztán egyébként teljesen ügyesen, mert profi, a Bihari Kriszta rengeteg pert nyert, meg Szeged környékén Lombardot tönkreverte, de elmondta Lomnicinek a fia, hogy bizony, hát mindenkinek igaza van, vagy igaza lehet, de aki nem megy el bíróságra, az el fog veszteni mindent. Tehát el kell jutni a bíróságra, és most azt szeretnék ezek a bírók, hát az, hogy ezeket a megindított deviza, meg egyéb pereket, meg amit még ezután meg kell indítani, most nem mindenki a sajátját nézze, azt nézzük, hogy 100 000 és milliós összhozatával, tehát több 100 000 most is, és több millióra, vagy legalábbis 1-2 millió közé fog esni annak a száma, akinek a perét le kellene folytatni. Van nekünk még erre időnk? Van nekünk még erre szükségünk? Ráadásul most ebben nem akarok belemenni ennek a részleteibe, hogy igazából a pereket hiába nyered meg a semmiséget, vissza kell állítani az eredeti állapotot. Hát forintot se tud már fizetni senki. A másik, hogy közben a bank kárt okozott, ugye itt van az ellehetetlenülés, de nem tudod megnyerni az ellehetetlenülést, mert szigorú szabályai vannak. Ha te nem jelezted a banknak, hogy mikor kezdtél ellehetetlenülni, és ő fölmondta a szerződést, és most 2 év után, mire perbe kerültek és el akarja venni a házat, te most jelentett be az ellehetetlenülést, nem is vitatják egyébként, hogy a bank lehetetlenítette. Csak azt mondják, hogy ahhoz, hogy az ellehetetlenülést szabályait tudják alkalmazni, ahhoz neked be kellett volna jelenteni, és nem tudod igazolni tértivelőnyös papírokkal, hogy te bejelentetted már 2011-ben, aztán 2012-ben, hogy te folyamatosan jelezted a banknak, mert nem jelezted. Már ráadásul nem elég azt, hogy jelezted, hogy csökkentsék, vagy gond van, hanem konkrétan gondolom erre a jogszabályra kellett volna hivatkozni. Mert ugye én most mondom mindenkinek, hogy indítsák meg a pert olyan módon, hogy azonnal legyen benne, főleg devizánál, hogy azért semmis a szerződés, mert nem ismeri a pénzintézeti törvény, meg sem a polgári törvénykönyv, annak a kölcsönnek a fogalmát, amit ők tulajdonképpen összetárkoltak nekünk. Ugyanis azt mondja, hogy ismeri a kölcsönfogalmát, hogy van devizakölcsön, meg forintkölcsön. És akkor devizakölcsön, meg ahányféle devizát éppen forgalmaznak, a jentől a dolláron át, vagy euróig, vagy akármilyen pénznembe fölvett kölcsön. De olyan típusú kölcsön nincsen, hogy forintban folyósított, de devizában elszámolt kölcsön. Innentől kezdve ez semmis. Na most a bíróságnak kell a semmisséget hivatalból észlelnie. Tehát az, amikor az egyik kolléganőnk is csak a Szent Koronában történő teljesítésre hivatkozott, és semmiségokról nem hivatkozott, erre a bíró elutasította a keresetét. Hát bocsánat, a bíróságnak kellett volna a semmiséget hivatalból észlelni. Úgy, mint a közjegyzőknek ezek mind semmis szerződések, neki mind hivatalból észlelni kellett volna. Leginkább azt, hogy nem a ti nyilatkozatokat rögzítették. Attól semmis a szerződés, mert a közjegyzői törvény, ez a 91 évi közjegyzők jogállásáról szóló törvény, 131. paragrafus arról szól, hogy érvénytelen vagy semmis az a közjegyzői szerződés, amit a közjegyzői törvény 120-129. paragrafusnak a megsértésével, vagy azzal ütközően készít, vagy megkerülésével készítettek el. És ebben van benne a 120, ha jól emlékszem, most mindegy, mert fölraktuk a cselekvési útmutatóba, fölraktuk azokat, hogy benne van, hogy a felek nyilatkozatát rögzíti. Onnantól semmis az egész, hogy ő a mi nyilatkozatunkat nem rögzítette. A bank nyilatkozatát felolvasta, és tagadhatatlan, hogy mi azt megértettük, elfogadtuk, aláírtuk, de az attól még nem lett a mi nyilatkozatunk. Ez is nem vonhatjuk vissza, mert csak a sajátunkat vonhatjuk vissza, ráadásul abból kellene a harmadik fél beleegyezésre sosem egyezne bele. Ez a logikai bukfenc, hogy azt mondja a kastárék, azt kommunikálnak, hogy vonja vissza mindenki a nyilatkozatát. Hát arra hivatkozott, hogy nem ad egy nyilatkozatot, azért vonod vissza, hogy vonnád vissza, amikor nem ad egy nyilatkozatot. Logikai bukfenc. No, lényeg az, hogy az ország helyzetét most és azonnal kell rendezni, erre mind a jogszabályi környezet megvan, ugyanis ez az egyik dolog, hogy a választási törvény 3 paragrafus 1-2-be, tehát az esélyegyenlőségre, meg a tájékoztatás hiányát. Kitől szokhatok ilyen jellegű tájékoztatást kapni, mint tőlem? Na most én nem tudom az ország lakosságát tájékoztatni, de ettől
sokkal rosszabb a helyzet, ugyanis jogunk sincs választani, mert azért nem mélyedjünk el nagyon a köztársaság törvényeiben, van nekünk az alaptörvényeink, ami ettől sokkal fontosabb, csak óriási baj van, mert már az aranybulla is meg van hekkelve, hogy így mondjam, ugyanis van abban jó dolog, az ellenállási záradék az teljesen korrekt benne. Viszont van benne egy nagyon csúnya rész, nem véletlenül, ugye legalábbis első István óta a Vatikánból segítenek nekünk ilyen törvényeket írni, az akkori királyaink se voltak biztos nagyon kiképezve, és elfogadták a Vatikán iránymutatást, így kerülött bele ez a szó, hát már szó nem jó, hogy benne van a hatalom megosztásának az elve. Mi a fene van itt megosztva? Hatalom nincs megosztva. Tehát azt mondják, hogy van a korona, aki ugye a teremtő, vagy teljesen mindegy, van a király, vagy van a nemzet. Most mindegy milyen, vagy van a nemzet és a király, mert nyilván a király a szolga, ahogy szokták mondani, hogy a közszolga is szolga, csak most ő a csinovnyik, aztán mi szolgáljuk a közszolgákat, hogy megfordult a világ. Tehát lényeg az, hogy nincs hatalom megosztva. Ez nagyon nem volna jó, ha így van. Ez pontosan olyan, mint a mostani tanács, királyság, vagy bizottságok vannak, és meg van osztva a hatalom. Ez ettől sokkal egyszerűbben működik, hogy a hatalom nincs megosztva, van a teremtő, van az univerzum törvényei, és ezt jelképezi nekünk. Van maga a Föld, vagy esetleg ettől még több is egy kicsit. És van egy vezető, de csak összesen egy, vagy kellene lennie, és ahol így működik, mint Kuwait, az jó is működik, aki vezet, mert neki az a dolga, irányít. És nincs megosztva a hatalom, neki van hatalma, így van Istennek fölötte, neki meg a nép fölött. Ez nem azt jelenti, hogy a népnek nincs joga. Választási joga nincs, de mindjárt mondom, hogy miért nincs, mert fogalmilag kizárt, hogy ő egyáltalán választani tudna. Van kettő joga, és ez sokkal fontosabb, mint a választójog. A jó élethez való joga, tehát az emberi méltósághoz, élethez való joga van. És a második joga, az ellenállási joga csak akkor nyílik meg, ha ezt a feltételt neki nem biztosították. Tehát ha ő nem szabad ember, ha nem kapja a bányajáradékot úgymond, vagy a 1/10 millió részét, vagy az egész világot nézzük, az 1/7,5 milliárd részét, akkor állhat ellen, addig nem. Ha mindenem megvan, akkor neki nincs ilyen joga. És akkor nem a királyt fogják lelőni, hanem az ellenállót, mert még nem volt joga ellenállni. Királyt akkor, amikor már nincsenek meg a feltételek, megcsorbították egy picit, és akkor fordítva működik, most nyilván nem régebben lelőtték, most vannak erre más finomabb módszerek is. Ezt kell megérteni, és ezt tudjátok, hogy miért van? Azért van, mert az, amit a felelősséget átruházzák, hogy te válasszál. Ezt nem kell belemenni, nincs most annyi idő, már lehet, hogy itt a Bajai Fórumon is elmondtam, de más fórumokon is elmondtam, hogy tulajdonképpen az a jog, az a jólélés joga, az, amit a nagy Feró mond, 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. Most csinálja mindenki, azt mondja, 12 óra pihenés, aztán csak 4 óra szórakozás, vagy a 8 óra munka, az majd lehet, hogy csak nem ez a lényeg. Ez a dolgunk itt a Földön. Ugyanis ahhoz, hogy ti teljesen tájékozottak legyetek, hogy tudjatok szavazni, ráadásul azok a pártok esélyegyenlősége indulnak, mind a kettő fogalmilag ki van zárva, mert olyan, ahhoz, hogy te az országnak a helyzetét meg tud ítélni, legalább 10 szakmába, alsó hangon, de ez jóval kevesebb, értelődték az oktatáshoz, hogy a Hoffmann Rózsa most hazudik, vagy nem hazudik. Lehet az egyik ember, mindjárt értünk egy picit ehhez is, meg ahhoz is, magyarok vagyunk, állítólag sok mindenhez értünk. De olyan mélységű információ birtokába nem került az az ember, akinek van egy élete, van egy családja. Ő nem akar politikus lenni, nem akar az ország dolgaival foglalkozni, jól akar élni. Na annak, ha most per pillanat úgy mondom, hogy ráadásul most egy olyan helyzet van, hogy nem 8 órát kell dolgozni, hanem 20-at lassan, na maradék 4 órában azért csak aludni kellene. Tehát fogalmilag kizárt, hogy olyan helyzetbe tudnátok kerülni, hogy helyesen tudnátok dönteni arról, hogy miről is kellene dönteni, vagy tudnánk, mert ugye rám is vonatkozik. Tehát hiába most valaki egy vállalatvezető, vagy egy traktorvezető, vagy csak egy egyszerű, mondjuk azt, hogy közmunkás, vagy abszolút képzetlen ember, teljesen mindegy, az 3 diplomás informatikus vagy bankközgazdász se tudja, mert nem csak arról szól a történet. Ő neki van egy szakmája, van egy szegmens, meg van egy általános műveltsége, meg esetleg egy széles érdekeltségi köre, meg hobbiai, de egy államirányítás ettől sokkal bonyolultabb, és arra kényszerítek bennük, hogy államirányítású döntsünk. Mert ugye a választópolgár, ott vannak, akik azt mondják, hogy ők így akarják irányítani az államot, ő